Na, kamera megy. Ott egy Mikulás. Szeretett csomagot kérhetné. Ja, most mi van? Ja, 13-27 a figyelős. Mi az? Azt már nem kell figyelni. Akkor rajtolsz, amikor rajtolsz. Arrébb húznak a rajtot, hogy ilyen Gámbi van itt, most mi van itt? Gondolom. Hát olyat nem lehetett a fotócella miatt. Hát gondolom azt is odavitték. Rövidebb a táv. Fő, geci. Azt kell meg vigyázni, hogy neki menj a Mikulásnak. Hogy télep vagy ki. Köszönöm. Jó, le vagyok kötve is. Mivel kezdünk? Hát, mit tudom én, ott fölfele mész. 80 simaba. Gondolom majd egészre vigyázz. 80 sima bal, aztán 30 sima jobb, ha felgyorsul. Okosan induljál, okosan. Most! De az meg nyitva van a géptetőm. 80 sima bal, még mondtam, hogy csukják le, és 30 sima jobb. 200 sima bal rajta, bal egy rázós. Tehát 200 sima bal rajta, bal egy rázós. Igen, 200 jobb egy. És 100. Mondjad. 200 jobb egy, 100. És jobb 3 patkás netőre. Ott a jobb 3. Belőle bal 23 lesz. Be van esve a kurva anyád, a fék Sanyika. Bal 23, utána 50 bal egy. Oh. Utána 50 bal egy. És 100 bukkan. Itt a bal egy, 100 bukkan. 20 sima bal. Itt a bukkan. 20 sima bal. Utána 20 jobb egy. 50-re bal 3 patkás ott a srácnál, bal 3, figyelj már! És 30-ra sima jobb, 30-ra sima jobb, és 30-ra sima bal, hosszú, ba érkezel, és 300 egyenes gödrös, dobálós. A roncsoknál jobb 4 fék utána. Jobb 4 ott a kocsinál, jobb 4 fék, csubás, utána 200, bal 3 a fák mögé, ott fönn a dombtetőnél bal 3, rajta sima jobb hosszú lesz. Tehát most kértek ez a bal 3-ba, és rajta sima jobb hosszú. Így van, és 50 jobb 2 lefelé megy, és 100 bukkan mehet. Tehát jobb 2 lefelé mehet. És 100 bukkan mehet, és 150 bukkan mehet, középen próbálsz. Igen. És 300 bukkan, a bukkannál fékezel fönn, mert jobb 3 szigorú lesz. Bukkannál fékezel, gödrös, jobb 3 szigorú és 400 egyenes. De megáll ezzel a múlva gumival, egész jó. Engedd ki, azaz 400. 400 végig. Féktávra a végén figyelsz, mert jobb 3 szigorú lesz, Miki. Ott jobb 3 szigorú, ahol eltűnik az út, figyelj, és utána 100 bukkan van. Jobb 3, 100, bukkan mehet, tehát a 100 bukkan mehet, 50 gödrös, áttolod, és szembe a 30-ra bal 2 hosszú lesz, és 300 egyenes belőle. Bal 2 hosszúba vagy, és 300 egyenes. Igen. Az, jó. Jobb 23 ott a végén, és abból egy bal 22 mehet. Tehát jobb 23-ból bal 22. Hidd el, hogy jó. És most a bal 22. Elhiszem, bazd meg. Azt a kurva anyját, azért mégis. Mondjad. És rajta jobb 2 belülkő van, külsőibe mész. Jobb 2, és rajta sima bal jön, és hosszú 100 kifele. 100
kifele, azaz. Bal egy. 50 bukkan a bokornál. Átnyomod, és abból lesz egy bal egy, jobb egy kombináció. Bal egy, jobb egy. Mehetsz, bal egy, jobb egy. 100, bal egy. Itt a 100, bal egy tempó. Mész. 100 még egyszer, bal egy. Utána. És 80, jobb 23. Ott jobb, figyelj, jobb 23. Jobb 23. Utána 200 egyenes lesz a balon. Ez az, használd ki az utat. 200 saras. Mi lesz? Sima jobb. És 300-ra bukkan. Felkiáltójeles bukkan van. 300. Itt 300 bukkan, és utána 150 egyenes. És bal egy, át kell ezen menni a faszomba. Bal egy, 50-re jobb egy sár. Ott a jobb egyes fönt, utána? És abból egy sima bal lesz utána. Ez a jobb egy sár? Igen, soros. Ott a sima bal, és 150 bukkan fékes jobb egyen. Itt már jobb egy lesz mögötte, figyelj. Jobb egy, utána 200 bukkan mehet. Elengeded lefele, azaz. 200 bukkan mehet. Utána 100 bukkan mehet. Kicsit lefele megyünk. Ez utána? Az. És utána lesz még egy 100 bukkan, az már egy picit megfékezed, mert abból egy sima balból egy jobb kettő szigorú lesz. Ott lenn. Figyelj, jobb kettő szigorú, abból egy bal 3, és abból egy sima jobb. Sima jobb, és ott lenn egy sima balból jobb egy, ezek gumisak lehetnek belül. Ott a végén, mondom, hogy egyel kevesebb van írva. Nem baj. Figyelj, jó, azt átlátod, és 150 és bal 23. Ott a kocsinál bal 23 szigorú. Féktávra figyelsz. Bal 23 és 100 fölfele a balon. 100 fölfele a balon, engedd ki, az jó. Sima jobb. 100 bukkan fölfele balon mész, mehetsz padló, utána 100 bukkan, az is mehet fölfele, mehet, és 50 bukkan, és a dombtető után jobb 3 szigorú, ezután jobb 3 szigorú lesz dombtető után, itt jobb 3 szigorú, jobb 3 szigorú, bal egy lesz utána sziklás, és 80 sima bar jobb egyel. Oké, 50 bal 2 saras a túloldalon. Még nem vagyunk ott, most leszünk ott. Most lesz a bal 2, és utána lesz a kombináció 20. Sima jobb, és utána 50-re, sima bal, dombon fékes, a balon mész, és jobb 2 belül köves, észszel, és utána a kurva anyját a 20 dobbant, és 30 bal 2-vel esel le, ez a bal 2, és abból egy jobb egy lesz, 30-ra jobb egy lesz saras, és utána 100 és bal 2 szigorú, ott a szallagoknál bal 2 sziklás szigorú, bal 2, Miki, azt a kurva anyját, nyomjad neki! Jó van, már benn vagyunk. Jó. Azt hittem leesünk. Megint nem jó a fék, bazdmeg, betonkemény és fog. Nem lesz. Le fogunk esni, azt hittem leesünk. Ide a izébe. Jó. De mi a faszom lehet azzal a szargecivel? Nem tudom, de betonkemény. Az, nem tudom, kicsatolni sem magam. Ezt a kurva. Ezt a... Jaj. A telekam annyi lett. Nem figyeltem.